Testvéreim bogáncsait szedegetem a számból, szerintem egyébként hagytam az övékben én is. Mindegy, hogy ez örökölt vagy választott mimézis. Bolond ember az, aki másokat álmaikkal vádol. Maja, fátylány, kátrány. Vannak azonban tények, a remények. És rengeteg bizonytalan tényleg. Egyfajta hitvallás. Sok egyfajta, konstatálom így. Mindegy, ki és hogyan jut el ébredésig, vagy álomig. Nekem megtiltották, hogy megtanuljak cigányul. A virágnak megtiltani nem lehet. Különben elájul. Ájult virágok között, tudjátok meg, az illat is az. Fene egye meg ez vers. Csak úgy igaz, hogy nem igaz. És egyik formájában sem nyújthat valódi vigaszt. Ázott szénabogja tövében álmodó paraszt. Van ilyen, vagy nincs ilyen. Ha lehetne, most már kevés. A paraszt álmodja a bogját, vagy az álmod az ébredés. Egyébként álomszépek a gyerekeim, két fi, és én is apám rémálmaiból lettem végül férfi. Törzs. Nekem csak ez az egy fotó, nekem csak ez az egy van, karácsony, advent, télapó, nekem ebben van egyben, megvan vagy 40 éve más, csak három része tiszta, három szemnyi fénysugár, ez a fotó nagy titka, és úgy teszek, mint gentrikin, nem fog hiány, betegség, akár mellékes dolgaim, csak úgy nem dobtam el még, de éjszaka, ha rettegek, mert rettegésem késik, s már nyugdíjcselni sem merek, futak eddig a képig. És nézem, mint a büszke nagy cseresznyefát gyerekként, apám, anyám, jaj, merre vagy, jajongom, mint a refrént. Ez lennék ilyen kis papgyerek, hasas matróz, kerek fej. Miért is nem szerettetek? És milyen szeretettel? Mint számmá kódolt képeket, úgy bámulom a múltam, mint szárnyavágott képzelet, rángok anyum apumban. Brigantik. A tárgyaimtól elbúcsúztam végleg, telente koldulok vékony kabátot, az egyre ismeretlenebb barátok mosolyjal engednek neki a szélnek. A hangok és a képek már csak egyek. A testtartása fontos, mint a fáké. A szavak, mint a csípős csalamádé, soha nem volt méltat emlegetnek. A titkokat, mint régen szétpakoltam, most alaposan becsomagolom. Maradt még néhány kényes fogalom. És egyetlen kép. Elgyengült szél a porban.